piros ételfestéket adjatok már neked, gyerekek, folyadékot. Megy a munka Ficsor Zoltán, vagy ahogyan mindenki szólítja, Ficsor Zoli cukrászműhelyében. Szorgos kezek nyújtanak, vágnak, szórnak, tekernek, díszítenek. Az egyik munkás kéz a mesteré, aki túlzás nélkül állítjuk, soha nem sajnálja az időt és az energiát, amelyet alkotásaiba fektet, legyen szó egyszerű süteményről, vagy több emeletes esküvői tortáról. Először ragasztok, azaz azt jelenti, hogy szalagozással kezdünk. Tehát amikor le van burkolva a kész torta, akkor az első lépés az, hogy a burkolás után felszalagozzuk a tortát. Annak idején, amikor kezdtem 89-86-ban, mert azért még agyon ütöttek volna bennünket, hogy szalag van a tortán. Most ez a trend, az elvárás, egy kicsit már úgy kezd kifele mászni belőle a történet, de még a szalag az majdnem, hogy alapvető. Avat be az aktuális munkafolyamatba és egy kicsit az esküvői torta divatba is. Miközben beszél, a piros szalag szépen feltekeredik a helyére, majd jön a speciális tojásfehérjéből és porcukorból összeállított ragasztó, az eyes. Nagyon pontosan kell elkészíteni, ha nem készítjük pontosan, akkor vagy leválik, az azt jelenti, hogy ha túl száraz eyes-ot csinálunk, akkor elválik a tortáról és a szalagról, és akkor nem rögzít. Zoli minden mozdulatán látszik az évtizedes rutin. A lelkesedése azonban pont olyan, mintha az első tortáját díszítené. Pedig annak már sok éve, hogy először a sütő mellé állt. Egészen gyermekkoráig kell visszamenni az emlékekért. Mind a ketten TS-ben dolgoztak, édesapám és édesanyám is, és abba nőttem föl, Földben. 6 éves koromban középen volt egy sor kukorica, nekem 2 oldalt, anyuéknak 2-2, próbált az ember hozni a formáját, hogy ne égjen. Hát, talán onnan indult a munka iránti szeretet. Meg ugye a szüleim dolgoztak, hajnalban jártak, apukám tehenész volt, édesanyám a TS-ben dolgozott szintén, éppen melyik poszton volt a mezőgazdaságban, és ugye elvárás volt, hogy ott pontosan kellett érkezni hajnalba. Szomszédnéni az egy idős, egyedülálló hölgy volt, sosem volt férjnél, és akkor hát Juliska néninél nőttem fel, úgymond. Hajnalba vittek, beraktak oda, és akkor vigyázott rám. Na hát ugye eznek minden előnye és hátránya meg volt. Hátránya nem igen volt, mert egy nagyon jámborteremtés, így hívő néni volt, és ott felnőttem, idézi ebbe a felnővést. Tehát ha főztünk, ha szén jött, akkor mindent úgy a maga módján az ember csinált nála. És egy szimbiózis volt nagymama, unoka szinten, holott nem vér szerinti rokonságban. Ez volt az egyik indítatás, a másik az pedig a csontig lerágott Balatonfüredi emlékek címszó. Ki már ismer bennünket, ez már szoktam mondani, hogy csak arról ne beszéljék. Na most viccet félretéve, tehát ugye annak idején Balatonfüredre jártunk mi a TS üdülőbe, és akkor ott volt egy híres cukrászda, ilyen a cukrászda az Áfész berkein belül működött, és annak a vezetője Bergman Jenő volt, aki úgymond belimplantálta a másik irányba a cukrász iránti szeretetet. Így egyetlen percig sem volt kérdés, hol tanuljon tovább. Békés Csabán szerzett cukrász végzettséget 1989-ben, majd a legendás Mustafa Szulimánnál tökéletesítette tudását. Nagyon fiatalon, 1985-ben nyitotta meg édesanyjával közösen saját cukrászdáját, abban a most már több mint 300 esztendős parasztházban, ami 13 éves kora óta az övé. Először fagyizónak indult ez a történet, majd ebből lett aztán a cukrászda. Ugye az alapjaiban azt tekintettük meg, hogy van-e egyáltalán rentabilitás egy 800 fős lakossággal rendelkező hatalmas nagy iparvárosnak cukrászdát alapítani. Hát nem is abból létezünk, hanem ugye az átmenő forgalomból, ugye azért Gádoros, Fábián, Árpád halom, illetve hát a rendezvényeknek a lebonyolításából tartjuk fent a vállalkozásunkat, családunkat és az itt dolgozók családjait is. Belőlük, mármint dolgozókból jelenleg 9 van. Elnézve őket munka közben, épp annyira a sajátjuknak érzik a műhelyt, mint Zoli. És a felesége Mónika, aki nélkül a cukrászmester szerint megállna az élet. A köztük lévő összhang szinte tapintható, pillantásokból megértik a másikat. Már a megismerkedésükből sejthető, hogy a sors is egymásnak teremtette őket. Belecsöppentem ebbe az egészbe, mi lakodalomba találkoztunk. Egy lakodalomba hozta a tortát, és akkor ott találkoztunk, és ott kérte el a telefonszámomat, és így alakult ki ez a kapcsolat. Hát tulajdonképpen én folyamatosan csöppentem ebbe az egész dologba bele. Én akkor még a postán dolgoztam, tehát teljes más
hivatásom volt, utána ugye, hogy összeházasodtunk, lett egy kislányunk, és utána már egyértelmű volt, hogy nem fogok visszamenni dolgozni. Tehát akkor már, amikor még kicsi volt Mónika, akkor is sokszor volt az, hogy a mamák vigyáztak rá, és akkor én átjöttem, és ilyen kisebb-nagyobb dolgokba segítettem. Eleinte még csak mosogattam, meg pléttakarítottam, meg ilyesmi, de már most azért úgy elég sok mindenbe bele tudok segíteni. Munka pedig van bőven. Bár Zoli Szentethornyán él és dolgozik, az egész megyében ismerik a nevét, sőt a megyehatáron túlról is felkeresik a megrendelők. Például az a békéscsabai fiatal pár, akik éppen ott jártunkkor érkeztek meg egyeztetni esküvői tortájuk részleteit. Kovácsháza és Kaszaper között lévő kis babókastélyban lesz az esküvőnk, augusztus 24-én. Elmentünk egy megbeszélésre, akkor kérdezték, hogy akkor a torta kinél lesz. Hát rögtön, Ficsor Zoli, Tibor az rögtön mondta, igaz anyukám is őt hallotta először, mert hozzájuk is szokott rendelni, mert anyukám boltba dolgozik. Utána van egy volt kollégám, Linemárból, ők is őt mondták igazából, hát a környezetben igazából mindenki. A munkám során is kérdezgették, hogy mikor lesz az esküvő, mondom, augusztus, ki csinálja a tortát? Hát Ficsor Zoli, hát ez csak az a legjobb, hát egyértelmű. Szóval igazából mindenkitől pozitív jelzést kaptunk, interneten is nézegettünk utána, szóval... Tehát fel sem merült akkor, nem volt megkérdőjelezve? Nem, máshol nem is néztünk körbe. Ilyenkor szokott libabőrös lenni. Igen, tehát nyilván ebből élünk, de nem az elsődleges szempont. Tehát nem egy fiatal pár volt olyan, hogy még volt egy tortaár, amit kimondtunk, és azt mondták, hogy vegyünk vissza valamit, mert hát szűkebb a keret. Hát mondom, mennyit szántak rá? És akkor mondják, hogy mennyit áthúztam a papíron lévő összeget, az változott, a tartalma megmaradt. Azt szoktam mondani, hogy azt a szeretetet, meg azt az érzésre, azt nem tudják pótolni semmivel se. Zoli azt mondja, ez az, amiért dolgozik. A megrendelői felől érkező szeretet és elismerés hajtja, meg persze a szakmai elhivatottság, amit kollégáira is átragaszt. János 7 éve a munkatársa. Mezőhegyesről jött, miután az ottani cukrászdát követően megjárt egy csokoládé és egy tejkaramella gyárat is. Azt mondja, szeret a Ficsor műhelyben dolgozni, sokat tanult és tapasztalt érkezése óta. Ezeket a nagy tortákat, ezeket a megatortákat, tehát több mint 1000 szeletesek. Másút nem csináltam ilyen nagy tortákat. Tehát egy pár száz szeletes torták voltak, de ilyen nagyok nem voltak. Ezeket itt találkoztam velük először. Említetted az előbb az elhivatottságot, benne megvan? Persze, csak benne nagyon is. Tehát aki már ennyi ideig csinálja, az biztos. Tehát abban benne van. Mitől szép szerinted ez a szakma? Mitől szép? Hát talán attól, hogy minden nap ugyanazt a dolgot kell talán meg, nem azt az ugyanazt. Tehát megcsinálunk egy süteményt, elkészítünk, azt megvásárolják, elfogyasztják, és utána visszajönnek érte, és ugyanazt kéne visszaadni nekik, és ezt kell eltalálni. Tehát ugyanazt újra megcsinálni. Nem egy egyszerű dolog, de megtanulható. Tehát ugyanazok a kézmozdulatok kellenek hozzá, ugyanazok a receptúrák, nem lehet eltérni igazából semmitől, hogy a vendég az ugyanazt kapja meg, amit idáig megvásárolt, és amiért bejön. Milyen főnök az Zoli? Nagyon jó főnök. Baráti, családias a légkör. Teljesen. Sőt, mondhatni, a családi élet is a cukrászda körül forog. Nálunk az az igazság, hogy innen indul az élet. Tehát ez teljesen természetes a kislányunknak is. Én is elfogadtam, hiába is próbálnánk ez ellen ágálni. Ez így alakult. Szerintem azt mindenki tudja, hogy Zoli mennyire elhivatott, és ez az élete. Ez látszik akkor, amikor a tortákat adjuk föl. Én teljes mértékben tiszteletben tartom ezt, tehát én tényleg segítő szándékkal, illetve segítségként próbálok vele menni szombatonként. Én mondjuk nem vagyok az a típus, hogy szeretek bemenni, én inkább a háttérbe tevékenykedek. De így családba is teljesen elfogadtuk ezt, hogy nálunk ez így zajlik, és hál' Istennek a kislányunk is teljesen toleráns ezzel kapcsolatban, picikora óta. Tehát mi reggel iskolába innen indulunk, iskolába ide érkezünk, és akkor itt találkozik a
apával. A találkozásnak mi is szemtanúi voltunk. A kislány látható izgatottsággal szaladt be a házba, és indult édesapja keresésére. Érdeklődve hallgatta és figyelte, amint a fiatal párral beszélget, majd kitörő örömmel fogadta, amikor megtudta, hogy Ambrus György olimpiai bajnok mesterszakács őt is meghívta a soron következő fogadásra. Édesanyja Mónika szerint Zoli munkaszeretete lányukra is átragadt. Nem lehet ezt máshogy csinálni. Én is egyetértek ebben 100%-kal, hogy talán még amikor a postán dolgoztam, akkor én is úgy voltam bele ott a legelején, hogy ez lehet, hogy sok, de amióta úgy tényleg ebbe érjük az életünket, én is azt gondolom, hogy ez a helyes, és szerintem annak az eredményét látjátok. Tehát elfogadtuk, és mindig csak oda térek vissza, hogy ha megkérdezzük a kicsi lányunkat, picikora óta, ő mindig azt mondja, hogy cukrász lesz. És akkor eleinte mondtuk, hogy jó, hát kicsi, azért mondja. És akkor majd, hogyha látja, hogy mennyit nem lesz otthon apa, meg minden, akkor majd átformálódik, és nem. És azóta is ő hajtja ezt, és ő is teljesen boldog, hogy egyre több mindenbe így, hát amikor azért van egy kis időnk, akkor beengedjük a műhelybe. Ő minél többet szeretne itt lenni, csak azért nekünk az nem mindig segítség, illetve nagyon sokszor nem tudjuk ezt így megoldani, de én úgy gondolom, hogy ez a természetes, hogyha valaki, lehet, hogy minden szakmában ez így van, de szerintem a cukrászatban biztos, hogy így van. Családja, a munkatársak és a megrendelők mellett a szakma is megbecsüli, és az elmúlt években rangos elismerések sorával díjazta Ficsor Zoltán elhivatottságát, a cukrász szakma érdekében kifejtett tevékenységét. 2016-ban az év esküvői cukrásza lett, majd Tékendre és Békés megyei Prima díjjal tüntették ki, nemrégiben pedig helyet kapott a legjobb magyarországi cukrászatokat bemutató könyvben. Nagyon jól esik az elismerés, tehát mindegyik a maga módján, tudod, van, aki dolgozik 30-40-50 éven át, és semmit észre se vették, hogy volt, és nyomot sem hagyott maga után. Szegény főnököm mondta mindig azt, hogy amit rám bíztál, ez egy bibliai idézet, János apostol, ha jól tudom, elvégeztem a fejfelre, ez van vésre, hogy a rám végzett munkát, vagy rám bízott munkát elvégeztem, Uram. Tehát nem csak ez az egyik indítatása, amire ezt csinálom, a sok mellett, ami van. A másik az, hogy mindig maradandót szeretnék alkotni. Tehát nem csak a mának élni, nem egy vállalkozásból kizsebelni mindent. Hozzátette még, ő a díjakkal együtt is ugyanaz a vidéki gyerek, aki 30 éve volt. Nem szeretne mást, mint finomat adni a vásárlóinak, megörvendeztetni az esküvők közönségét, és dolgozni, amíg csak tud. Készült Magyarország kormánya megbízásából az Európai Unió támogatásával.